Gyújjad. Én csak a vizet kell bele. No, azt szeged, nem lesz. A szeged. Adok kendőt rögtön. Várj, neki. Így. Másik kezed. Úgy. Ott a víz, mosd le. Mosd le. Itt a kendő. Felhoztam. Tessék, itt a kendő. Szépen fent is, mindenütt. Úgy bizony. Ja, ügyes vagy. Hát de most akkor miért kened össze a kezed? Még nem jó? Nem fog, nem fog. Nem fog. Még nem jó? Nem.